Labdarúgó csapatunk az ukrán Sektár Donyecktől kölcsönvette a kétszeres ukrán bajnok és háromszoros ukrán kupagyőztes Olekszandr Zubkovot. A 22 éves futballista első interjújában a Fradiról, Szergej Rebrovról és céljairól is beszélt. Az ügynökömön keresztül tudtam meg, hogy érdeklődik irántam a Fradi. Tudtam, hogy nagyszerű egyesületről van szó. Ezért nem is kellett sokat gondolkodnom rajta, hogy belevágjak-e a kalandba. Gyorsan döntöttem, most pedig már itt vagyok, hogy együtt legyünk sikeresek. Hogy mi jutott először eszembe a klubról? Tudtam, hogy ha a Ferencvárosról beszélünk, akkor mindenképpen szóba kerülnek a fantasztikus szurkolók. Már csak emiatt is mondhatom, minden erőmmel azon leszek, hogy a lehető leghamarabb bizonyítsam, megért engem idehozni, és a képességeimmel segíteni tudom a csapatot. A játékomról nem szeretnék sokat beszélni, nem árulom el a titkaimat, majd a pályán minden kiderül. Természetesen tisztában voltam azzal is, hogy Szergej Rebrov vezeti az együttest, amely nemrég szerezte meg a 30. bajnoki címet. Rebrov hatalmas név Ukrajnában, ezért mindenki követi az edzői karrierjét. De Ihor Haratinnal is beszéltem a csapatról. Összességében rögtön egyértelművé vált számomra, hogy a Ferencvárosnál muszáj jól teljesíteni, és minden évben bajnoknak kell lenni. Ez a minimális célom nekem is. Hajrá, Fradi!